Sziasztok! Szevasztok! Ma fényt hozunk az éjszakába. Az éjszakátokba, a saját éjszakánkba, meg a nappalainkba is. Nappal a nappalinkba. A nappalinkba, a hálószobánkba, és... Dolgozószobába például. Dolgozószobába is. Nálam van. Az íróasztalra is. És megint olyan dolgokról beszélünk, ami nálam is van otthon. Mondjuk egyre több minden van nálam is otthon, úgyhogy egyre könnyebb ezekről beszélni. Ugyanis világítási témában folytatjuk még mindig adásunkat, de most kifejezetten egy gyártó termékeire koncentrálunk, ez pedig a Merosz. Igen, a Merosz termékeit egyébként megtalálhatjátok most már elég sok helyen Magyarországon. Úgy a Euronix kínálatában, az iStyle-nál is, minden boltjukban ott van szinte az összes termék, de hogyha online vásárlás hívei vagytok, akkor az Aquán, az Iponon és még számtalan online webshopon keresztül hozzáférhettek ezekhez a termékekhez. Vegyük elő az elsőt. Egyébként az irodában is van Merosz. Nekem van, az irodaasztalon természetesen van egy Merosz cucc. Meg itt a stúdióban is lesz még Szabadon egy-kettő. választhatok? Szabadon válasz. Jó, hát akkor növekvő sorrendben. Növekvő sorrendben és valamiféle napirend alapján is, mert tulajdonképpen ezzel a lámpával az ébredésünk sokkal édesebb lehet. Ez egy bedside lamp, és megpróbálom nem szétbarmolni Szerintem ezt ki tudjuk nyitni. Ki tudjuk nyitni a nélkül? Igen? Nem kell valami? Akkor jó. És ott van. Nem kellett a kés. Van benne még valami? Késes Geri. Nem. Egyből itt van egy kis QR kódunk egyébként, ami a nagy valószínűséggel a HomeKit párosító kód. Hát igazándiból az itt van. Igen. És ez nem ugyanaz. Scan to find solution. Igen, ez már Can't pair HomeKit, tehát ez már egy ilyen segédlet, hogyha nem tudod összehozni a HomeKit-tel, akkor ezzel a QR kóddal eljutsz valahova, ahol segítenek, egy weboldalra. Na, szóval egy bedside lampünk, nevében az íze, ez a hálószoba ékes fénye lehet. Bedside, tehát hogy az ágyunk mellé az éjjeli szekrényre érdemes elhelyezni, tehát nyilván ahányház annyi szokás. Nálunk egyébként tipikusan ez van, hogy mind a két oldalon, a feleségem és az én oldalamon is a kis komodocskánkra le van egy-egy helyezve. Mi több, így be lehet kapcsolni, még egy gombot is elhelyeztünk a fejünk fölött, de hát ez már ilyen extra, és akkor ahhoz is hozzá van társítva, és akkor föl lehet tudjuk kapcsolni. Igen, ez úgy működik, hogy mindenféle tap parancsokat tudsz adni a tetején. Van egy tap, van két tap, van hosszan nyomod, és akkor a színét az alapszínt váltogatja, a fényerőt váltogatja, illetve egyébként konkrétan double tappel kapcsolod ki be, illetve ki. Mert hogyha egyet rányomsz, akkor meg bekapcsol. Egyébként Apple HomeKit, avagy Siri parancsokra is ami hallgat. Fontos, tehát az Apple HomeKit az lényeges, nyilván például az API-ekbe ezért kerültünk be vele. Igen, de a Google Home és az Amazon Alexa hívei is magukévá tehetik, mert azt is támogatja by default, sőt, mert SmartThings támogatást is out of the box kínál a termék. Homey-val is kompatibilis, mert az előző adásban említettük, hogy a Merosz appot lefejlesztette Bencénk, és ebből adódóan most már még egy platformra bevonható a dolog. Hát ez körülbelül ennyi. Mit adnak hozzá? Egy kis tápocskát. Oké. És ennyi. Ez meg csak helykitörtő. Vagy ebben volt a táp, oké. Hát meg itt van egy ilyen installation guide, de ilyen végtelen egyszerű. Talán, igen. Wi-Fi request, tudom, hogy milyen iOS kell hozzá. Hát ezek ilyen kis kiegészítő. Egyébként érdekes, mert ugye például itt is van egy fólia, hogyha ezt leszedjük, akkor alatta egy gumit találunk. Aha. És az ugye azt teszi lehetővé, hogy ne csúszkáljon így, igen. Mert így azért ez eléggé csúszkál. Hát főleg, hogy ez egy olyan felület. Igen, de ezt ki tudja küszöbölni az a gumifelület, ami alatta van. Amúgy egyébként egy viszonylag, én azt mondanám, hogy úgy fogásra is rendben lévő dolog. Feltűnően műanyagból van, az egyértelmű, de ezt az ára is visszatükrözi, tehát azért ez a árversenyben azért alulról támad a konkurenciára. Főleg a feature setet figyelembe véve. Itt is egy HomeKit párosító kód. Megjegyzem, hogy mi Xiaomi-ról váltottunk.
Tehát, hogy a Xiaomi-nak van hasonló kialakítású bedside lámpja, meg van a Candlelight, az van nálatok, az egy ilyen filigránabb, még mindig Xiaomi, meg ott azt hiszem ilyen bronz talapon. Ez ilyen Bluetooth alapú. De hogy mi a hasonló Xiaomi termékről váltottunk, az robosztusabb. Megtaláltuk a helyét a háztartásba, gyerekszobába került be, tehát hogy továbbra is van helye neki, de az ilyen sokkal nagyobb, robosztusabb, az se nagy, csak ezzel összevetve, és például nekünk kifejezetten jobban tetszik, hogy ez egy kicsit kecsesebb, az anyag felhasználása is, nincs azzal se semmi baj, de ez egy kicsit olyan kimunkáltabb, hogyha lehet így fogalmazni, meg valahogy a műanyag is más, meg más, hogy ott van egy rés ugye a belső szerkezet, meg a műanyag búra között. Fényereje is valamivel érzésre nekem kisebb, de semmiképpen nem markáns, tehát hogy ez ugyanúgy bevilágítja a helységet, de mindennapok szintjén ugyanazokat a funkciókat látja el. Úgyhogy nem egyedi eset, ez maga ez a termék, ez egy termék kategória kb. Szerintem ez a bedside lamp, de mi ebben még nem csalódtunk. Könnyen lehet használni, könnyen lehet automatizálni, úgyhogy van most már magyar Apomihoz. Köszi Bence még egyszer. Nem tudom, ott a dobozról esetleg mindenféle dolgokat fel akarsz olvasni? Érdekes módon, hogy a lux értéket, tehát hogy fényerőt azt nem határoz meg a gyártó. Én azt gondoltam inkább, hogy gyorsan üzemeljük be. Mint a Rolls-Royce-nál a motorfelesítmény, hogy elég. Elég, nincs odaírva. Már egyébként ez nem igaz, régen így volt. De régen így volt, legalábbis a legenda erről szól. Szerintem gyorsan üzemeljük be. Gyorsan üzemeljük be, vagy üzemeljük be? Gyorsan. Gyorsan. Jó. Na hát tulajdonképpen egy szempillantás alatt hozzáadtuk ezt a... Azon kívül, hogy le kellett reszeteljük, mert azért ez egy teszteszköz volt, úgy tűnik, és már valamilyen hálózathoz ő szeretett volna csatlakozni, de nem volt nagy ügy. Azt a mindenit. Azonnal HomeKithez kell hozzáadni, és onnan tudjuk átadni más. Meg olyankor már ugye feljön a Meros abban is, és onnantól fogva pedig át tudjuk adni Hominak, más dolgok, SmartThingsnek, egyebeknek. Hát igen, lehet álligatni. Na, szépen. De ne veszünk el a részletekben, mert van itt még portéka. Bizony, bizony. Hozzáadtuk, boldogok vagyunk, feltételezem, hogy a Homi percekben majd akkor ezt automatizáljuk. Valamelyiket. Én javaslom, hogy a kisöcsit kihúzzuk ide a szélére, kérlek, egy kicsit vedd vissza a fényt. Jó. Jó, és légy szíves, politikailag korrekt kék fényt állítsál be rá, köszönöm. Az kék. Ez fehér. Ilyet? Így? Vagy ennél még türkiszebbet? Így jó. Így jó, oké. Megérkeztünk. No, úgyhogy ő a bedside lampünk, minden hálószobában kívánom, hogy legyen bedside lamp. És miután fölkeltünk, elmegyünk dolgozni az irodánkba. Mert hogy a home office korát éljük, hoppá! Van itt egy kis csomag. Sőt, igazándiból a későbbiekben kiderül, hogy bármiből csinálhatunk. Kell kés. Lehet, hogy egy kés podcastot és kés videós csatornát is indítani fogunk, de teljesen beleszeretett a később. Egyébként azt kell tudni gyorsan ilyen kis intermedzóként, amíg nyitott, hogy van egy kollégánk, aki megfertőzött engem késekkel, én megfertőztem Gergőt késekkel, aztán Gergőn rajta maradt a fertőzés, én csak vettem kést, mert ritkában használom. Gergő viszont ilyen szabgyás janicsárá változott. Nem állandóan érezni kell a késedet, nem mindenhol. Igen, most már kellett egyszer. Jó, mondjuk sokat telepítesz. Na, a csomagolásra azt kell mondjam, hogy az rendben van. Ez elég jól ki van találva. Szépen van egy tápegységünk, becsomagolván, imígyen, ezt oda is adom. Egy fekete tápegység. Van nekünk egy lámpatestünk. Ezt nem akarom. Ezt így át kell rajta tolni, és akkor el is engedi ezt a elemet. És van nekünk, ez egy elég súlyos talp, hogy ne boruljon fel. Meg hát a súly, csavar, a megbízhatóság jele. Mint ahogy tudjuk. A régi örök érdemű Penge Baris megmondta. Filmből ez kiderült. Voilà! Úristen, de 21. Egyébként ez itt már látszik is, hogy hogyan tudjuk álligatni. Ja. Szépen tudjuk forgatni majd. Nekem ez a 21. század maga. És hogy van ez kitalálva? Úgy van kitalálva, kérlek szépen, hogy ez így szépen beleszalad. És ennyi. Csak ki akarod szúrni a szememet. Viszont
adnak hozzá, amit én most nem fogok becsavarni, de van egy pici kis imbuszkulcs, meg egy kis... Egyébként adnak tartalékcsavar, de cukik, mert egy csavar kell a rögzítéshez, de 2 adnak, mert annyira pici, hogy lehet, hogy el fogjuk hagyni, és akkor az acsiba lesz még egy. Igen. Design az egyértelműen jó, egyébként az anyag használat az abszolút kielégítő. Alumíniumból van ez a része is, meg ez a része is. Ez itt műanyag. Cserébe van súlya. Van egy kis kezelőegységünk, itt egy bekapcsoló gombbal, illetve a plusz-minusz skálán tudjuk nyilvánvalóan a fényerőt állítani. És hát természetesen ez is okos otthonközpontokhoz köthető, automatizálható. Mondjál pár szót róla, Léci bátyja. Na itt már kapunk... Ja igen, azt nem mondtam, meg 2 év garancia van minden Merosz termékre. 2700 és 6000 Kelvin között állítható a fény hőmérséklete a fehérnek, 10 wattos egyébként a fogyasztás maximum, BGN-es Wi-Fi-n csatlakozik a hálózathoz. 400 lumen fényerő. 300 valamennyi, nem? 400 lumen a fényereje. 400 az új 300. Igen, és remote controlt is tud, meg eye caringet. A remote control... Nincs benne távirányító. Mert hogy, majd ki fog derülni, létezik távirányító. Létezik távirányító. Van, amihez adják is, de akkor külön termékként is van távirányító? Nem, én nem láttam külön távirányítót. Aha. Tehát, hogy amihez adnak, annak a távirányítója használható. Szerintem ez a remote control ez csak annyit jelent, hogy appal tudod vezérelni távolról. Jó, ez körülbelül ennyi. Így néz ki. Ez itt az. Szerintem adjuk hozzá ezt is a rendszerünkhöz. Na hát ezt is egy szempillantás alatt hozzáadtuk a rendszerünkhöz. Ugye egyrészt akkor a remote controlt, mint megbeszéltük, az appon keresztül tudjuk, legalábbis valószínűleg ezt jelenti, hiszen nem adtak hozzá fizikai kapcsolót. Ezen kívül ugye itt be tudjuk kapcsolni, ki tudjuk kapcsolni, és bekapcsolt állapotban, hogyha húzzuk rajta a csúszkát, akkor a fényerővel játszunk, ha pedig a pluszt és a mínuszt, akkor pedig a fényhőmérséklettel, a színhőmérséklettel, bocsánat. Azt kell mondjam egyébként, hogy ez több, mint elég asztali lámpának. Tehát már zavaró az ereje a fénynek, de egyébként nagyon jó, mert hogyha tényleg alatta van, egyáltalán nem süt a szemünkben. Ez ilyen science fiction vallató lámpa. Igen, annak is elmegy. Párat ilyet beraksz, és már izzadok is tőle. Meg ki tudod vele szedni a forró olajból egyébként a sültet. Egy kis csippentő. Az lesz a drága menü. Jó, oké, következő. Lekapcsolhatom, vagy ezt hagyjam így? Szerintem ezt is hagyd, kicsit lejjebb veszem a fényerét, vagy vedd lejjebb. Vedd csak te lejjebb. Jó. Na figyelj, kitekintek az operatőrünkre, hogy még benne van-e. Benne van. Ez megvan, hogy a megvilágított stúdióba... Megvilágítjuk a lámpát. Megvilágított stúdióba világító lámpát világítjuk. Igen, a hangulatfényt adó lámpát látjuk el hangulatfénnyel. És még csak nincs is péntek. Nagyágyú. Jézusom, a notebook táska méretű. Hát vagy régen, 80-as évek... Aktatáska. Aktatáskának hívták? Igen, mert aktákat vittek az emberek igen. haza. Voltak aktás ügynökök. Na és itt a távirányító, amire Geri utalt. Nyissad csak ki, mutasd meg a nézőinknek, légy szíves. Nem tudom, hogy ma ki használ távirányítót, de aki szeret távirányítót használni, annak ez a lámpája. Hát én biztos, hogy körülbelül eltenném a fiókba, és soha nem venném elő. Mondjak erre egy példát? Na, a gyerek. Nem, gyereknek nem. Mi nem használjuk, tehát hogy mi kicsomagoltuk, beállítottuk. Ráadásul egyébként mi úgy használjuk, mert mindjárt mutatjuk, hogy flexibilis a feje, hogy a plafon fele van fordítva. Aha, tehát és indirekt fényt ad. Indirekt fényt adunk vele. De ugye ahol most lakunk, ott nincs vendégszoba, és akkor van, hogy jönnek hozzánk családtagok, és akkor nappaliba alszanak. De most azt nem automatizáltam. Vannak automatizmusok, de ha kinn alszanak, akkor tulajdonképpen a nappalink hálószobává válik, és akkor adom neki oda, és ő le tudja kapcsolni. Aha. Nyakatekert ugyan, de mégis van rá. Van precedens, úgyhogy... És ez egyébként mi? Ez egy távirányító, kapcsoló, tartó? Az egy kapcsoló tartó. Van egy kis öntapadó a jó kapcsolattartó, hát ez egy kis zsebecske, és akkor fölrakod valahova. És gondoltak arra is, hogy ha még egy elég kicsi LG TV távirányítód van, akkor azt még mellé teheted. Hát vagy egy Apple TV. Vagy egy Apple TV is befér, igen. Vagy hogyha nem teszel bele semmit, akkor virágot ültethetsz bele. Igen. Kaspónak is elmegy, az alján kifolyik a víz.
Na hát itt azért van jó pár lehetőségünk is találni. Ott a szarul szerepelsz, mint a színházakban. Szóval egyrészt van egy igen nehéz talpa Hát neki. meg szerintem vasúti alkalmat. Az osztrák autópálya rendőrségnél láttam ilyet, csak rá volt írva, hogy hál. Hát meg csinálják azt a izét, amikor tudod, hogy leintenek a rendőrök. Na jó, vegyük le a Komoly védőréteget. válni a műsor. Ennek itt még lesz jelentősége. Ezt el kell szakítanom? Hát, hogyha el kell mindenképpen meg szakítsam? akarod mutatni a nézőinknek, hogy puszta valójában miként is Ez rá lett ide húzva. rávulkanizálták. Hát akkor ezt Majdnem. tudod, mivel kell leszednem. Kész. Egy jó, és nézd meg, hogy a kést itt kell igazán bevetned majd. Gerika. Azt a... Szerintem először. Először ezt. Először ezt. Azt a... És... Azt a... Kösz. Na. Először a nagy setupot rakjuk össze. Most már Az egyébként meg is aljára gondolsz? megválaszolódott. Na mert, hogy az a helyzet, hogy ez alapvetően egy állólámpa, és ugye a fő funkciója, vagy az elsődleges funkciója, az az, hogy ugye van ennek is egy viszonylag súlyos talpa, őt beletekerjük, hát ez már lehet, hogy nem is fog beleférni a... Igen. Ez mikrofonálványnak is jó, hogyha azt a lényeg az, hogy a tetejére, de figyelj, akkor ilyen, ugye ez így néz ki, akkor ennek a tetejére rácsavarjuk őt. Egyébként itt van egy kis design elem, egy ilyen kis rose gold. Állj meg egyenesen, barátom. Várjál, illesz be jól. Na, szóval ő így néz ki. Most itt egy challenge lesz. Aha, és akkor mindenfele tudod. Tehát, hogy például nekünk ugye úgy van megcsinálva, hogy benne áll a sarokba, és fölfele, és akkor onnan veri vissza a fény, de hát oda hajlítgatod, ahova akarod. Olvasólámpának is tökéletes. Olvasólámpának is tökéletes. Fotelhez. Én nekem egyébként íróasztali lámpának van beüzemelve az irodában. Mert hogy mutatjuk, hogy mi a szituáció. Ugye, hogyha eltekintünk attól, hogy itt van a kis ezért, akkor ezt most visszatekerjük, és ezzel lefejezem magam, vagy a Gergőt. Ja. Így. Rögzítőpajtás. Na, heavy. Tehát ezzel egyébként betörőket is el lehet rendezni. Igen. Tehát ennek van itt szerintem önmagában egy ilyen 5 kilós tárcsa súlya. Hát vagy fekve nyomni vele, ha veszel még egyet. Igen, de ja és bocsánat, itt te még le tudod csökkenteni a méretét, persze. tehát ebből a lámpából csinálhatsz egy kevésbé álló lámpát. Hát egy ilyen vizes kifli lámpa. 5:30. Jó van. Szóval a kollégám közben próbálja felilleszteni ezt a tartót, mert hogy Meg feléleszteni. asztali lámpaként is lehet funkcionálni. Most már a kollégám. Most már csak kollégám, ezek után. Jó. Tehát ő ugye így tud asztali lenni. Így van. Beadaptáljuk az adaptert? Igen. Okay. Akkor őt is hozzá fogjuk adni közben a rendszerhez. Tápolod be? Csak nem ide. Szóval ugye színben harmonizáló táp. Ez ugye kulcs szereplő, majd mutatjuk. Na, Smart Light. Smart Lamp. MSL6. Ez jó lesz. Egyen meg. És az applikáció egyébként végigköveti a felhasználót, hogy asztali... De egyébként üdítőtartónak sem utolsó. Igen, tehát hogy különböző módozatokat mond meg, és utána elmondja, hogy mit, hogyan csavarjunk össze. Ez elég szépen az applikáció végigkövet azon, hogy hogyan szereljük össze, és melyik módozatot hogyan Tényleg, tudjuk igen, emlékszem. elérni. Ja. De most ezt bedugtad? Igen. Na, ugye a helyzet az a következő, 3 módon tudjuk irányítani a lámpánkat, bárhogy is van setupolva. Egyik az az applikáció,
legyen az HomeKit, vagy bármi más integráció általi, vagy maga a Meros app. Így automatizálhatjuk is, de távolról is irányíthatjuk az appon keresztül. Ezen kívül kibe tudjuk kapcsolni színhőmérsékletet és fényerőt tudunk rajta állítani manuálisan. És van hozzá egy távirányító. A távirányítón keresztül vannak előre definiált 100%, 50%. Nincs benne elem. Ja, nincs benne elem. De nyomkod. Hát akkor nyomkodhatom napestig. És hol az elem? Mert azt adnak hozzá. Na, a helyzet az, hogy úgy emlékeztem, hogy jár hozzá elem, de valószínűleg nem jár hozzá elem. De a jó hír az, hogy egy másodpercre megpillanthatjátok Kemenes Lászlót a kamerák előtt. Legalábbis rózsaszínre mázolt felsőtestét. És... Tudom, én meg Erenbök alkalmas vagyok. Jó van, na. Jól van már, na. Mi? És én most már itt mindent tudok nyomkodni. Szóval elem nem jár hozzá, érdemes. Egyébként 2 darab 3-ás elem el hozzá. Akkor Gergőkém, te ott irányítgattad, figyelj! Hoppá! A kezed meg ne süsse. Úgyhogy van rajta egyrészt, ugye itt is tudjuk a színhőmérsékletet, tudjuk a fényerőt. Mi az az éjszakai mód? Majd arról is beszélünk. Mi az az éjszakai Soha ne nyúljon hozzá termény. Van 20%, 50% és 100%, figyelj, és csak. Na, most már elbagatelizáljuk. Igen. Akkor van cool, warm, meg mix. És akkor meg szerintem az éjszakai az soha nem nyomtam még meg érdekes módon. Leveszi minimál szintre. És mi ez a 60 szek meg 10 minit? Tehát, hogy ennyi Igazítés. idő múlva lekapcsol, Így. vagy... Aha, Így, pontosan. Egyébként jó funkciók. Tehát, hogy kérem, kapcsolja ki. Ha valaki szeretne még egy távirányítót otthonra, akkor ezzel a termékkel megkapja. És hát ugye ezek még égnek egyáltalán? Nem, kikapcsoltam őket. Kikapcsoltad, jó. Nem tudom, benne van még a képben? Vagy már nem? Most én meg ezt kapcsoltam ki. No, hát Meroszéknál jelenleg ez a kínálat, legalábbis a mi portfóliónkba ők kerültek be. Tulajdonképpen egész sok mindent ilyen hagyományos állólámpa szinten le tudunk Fontos fedni. Felhasználói visszajelzés, kicsit műszakozunk. Fontos. Wi-Fi alapúak, ugye? És tapasztaltuk, hogy nem kapcsolódik hálózathoz. Ez főleg, meg problémás a connectivity-je. Ez főleg akkor fordul elő, hogyha az otthoni 2.4-es Wi-Fi, mert ugye csak 2.4-es Wi-Fi tartalmaznak a Meros eszközök, az otthoni 2.4-es Wi-Fi, ha 40 MHz-es raster szélességre van állítva, biztos láttatok már router konfigurálás közben ilyet, hogy 40 meg 20 MHz-et lehet választani a Wi-Fi beállítására. Csatorna sávszélesség, így is szokták hívni, vagy channel size. Tegyétek 20 MHz-re, hogyha azt akarjátok, hogy ezek az eszközök stabilan Wi-Fi-n maradjanak és kommunikáljanak a felhővel. Egyébként még egy dolgot nem mondtunk el, vagy ha elmondtuk, akkor is szeretném megismételni. Mert az a tudás anyja. Így van. Wi-Fi-s eszközök, felhő alapú Wi-Fi-s eszközök, általában ugye azt szoktuk mondani, meg hogyha a podcastot hallgatjátok, akkor mindig egy kicsit elhatárolódunk a felhő alapú megoldások, vagy a felhőn függő okos otthon megoldásoktól, de ennek vannak előnyei is. Tehát például nekünk ugye van egy HOMI központunk itt a stúdióban, azt neveztük el labornak, és az irodánk az konkrétan innen körülbelül, nem is tudom, 300 méterre van, és nincs csak Wi-Fi hálózati kapcsolat a két site között, vagy a két helység között, az iroda és a stúdió között, és meg tudtuk csinálni, hogy erre a HOMI-ra feltanítottuk az én asztali lámpámat, ami egyébként egy ugyanilyen modell, ami az irodában van, és tudok automatizálni érkezésre, távozásra, attól függetlenül, hogy fizikailag teljesen más helyen van a két lámpa, mert a felhőn keresztül ugye összekapcsolódnak attól függetlenül, hogy már egy Z-Wave vagy Zigbee hálózat nem érne át bőven oda abba az irodarészbe, mégis be tudtam vonni a központ alá, és tudok automatizálni. Szóval vannak ilyen előnyök is. Ha most ezt letesszük egy nyaralóba, és otthon van egy HOMI központunk, vagy más, akkor meg tudjuk azt csinálni, hogy vezéreljük, automatizáljuk a HOMI-ban úgy, hogy tulajdonképpen akár 50 km-rel arrébb vannak az eszközeink. Ezt bővebben taglaljuk hogyan működik az internet 3 részes podcast sorozatunkban. Ha már itt tartunk, hallgassatok podcastot, mert sok hasznos információ
hangzik el. Hát végül is a podcast volt az atya ennek a YouTube projektnek is. Ezen kívül, ha nem tettétek volna meg, iratkozzatok fel a csatornánkra, nyomjatok lájkot, vagy dislike-ot. Igen. Jövő héten találkozunk. Köszönöm, meg kommenteljetek, sziasztok! Sziasztok! Hello!